Köszöntöm a fehérvári beszélgetések nézőit. Egy régen látott vendég a mai vendégünk. Itt a fehérvári beszélgetésekben minden további nélkül Varrós Oszki Tia, miért tisztelettel köszöntöm. Szeretettel köszöntöm a kedves televízió nézőket. Nagyon jó újra itt látni önt, hiszen a védjegye, a mosoly, az még mindig itt bujkál az arcán, és az nagyon jó, hogy így van, mondom én. Köszönöm a lehetőséget, és tényleg mindig örömmel jövök, és örömmel élek Fehérváron változatlanul. Tehát ma lehetőségeink szerint a teljesség igénye nélkül nyilván kell, hogy beszéljünk egy villamosmérnökkel, egy mérnöktanárral, egy gazdasági mérnökkel, egy adótanácsadóval, egy tanácselnök helyettessel, egy rendőralezredessel, aki gazdasági helyettes volt a kapitányságon, egy polgármester, alpolgármesterként, aztán kell, hogy szó essék az önkormányzati képviselőségéről, a polgármesterségéről, az országgyűlési képviselőségéről, és természetesen az ÁSZ sem maradhat ki. A Pakliból sohasem az állami számvevőszék alelnökét is köszöntetem. No hát azt hiszem, hogy ez egy egységes kerek egész, bár azt nem állítom, hogy holnap reggelig ne lehetne erről beszélni. Kezdjük talán az elején, hiszen a Műszaki Egyetem villamosmérnöki kara a szívesen látta önt, és azt hiszem, hogy meghozta azokat a szakmai sikereket, amelyek elengedhetetlenek ahhoz, hogy valaki úgy induljon el az életben, hogy igen, lehet rá bólintani. Beszéljünk a villamosmérnöki karról. Igen, hát nem volt egy egyszerű 5 év, nehéz volt, viszont tényleg az ember olyan szakmai tudást kapott, megtanult tanulni. Ahogy szokták mondani idején is, az egyetemben az a lényeg, az ember megtanuljon tanulni, megtanulja szeretni a szakmáját, ismerni a szakmáját. És szerencsém volt, akkor még volt ilyen, hogy társadalmi ösztöndíj, és én az Ikarusz gyárnak voltam a társadalmi ösztöndíjasa, így volt egy biztos munkahelyem is, hiszen az egyetem elvégzése után az Ikaruszba tervezőként kezdtem el dolgozni. És ráadásul akkor szárnyalt az Ikarusz. Az az időszak volt, amikor a világ 4 legnagyobb autóbuszgyára volt, és ráadásul innovatív rendszerekkel kellett, hogy dolgozzanak, hiszen csodájára jártak, tetszik, nem tetszik, ma hihetetlennek tűnik az Ikarusz buszok. Igen, nagy megtiszteltetés volt számomra, hogy 21-22 évesen már jártam külföldön tárgyalni, Lengyelországba, a cseheknél, különböző fejlesztésekről. Tehát én azt hiszem, hogy nagyon sokat tanultam ott. Tanultam az idősebb kollégáktól, tanultam, hogy mi az a szakmai szeretet, mi az az alázat azzal a munkával kapcsolatban, amit az ember végez. És tényleg az ember büszke volt arra, hogy a egyik legnagyobb autóbuszgyárban dolgozott, hiszen volt olyan nap, amikor, vagy év, amikor 32-35 autóbusz ment le naponta a sorról, szinte hihetetlen, és a világ minden részébe szállítottunk, Szovjetuniótól Kínán át Kuwaitig, az akkori NSZK-ba. Tehát ez egy óriási kihívás volt szakmailag. Igen, hát ezek a 250-nel kezdődő autóbuszok még ma is járnak egyébként, még azért csak-csak rácsodálkozunk, bár azt mondják, hogy elavul, de még működnek most is. 30 esztendős volt mindösszesen, amikor már felső vezetői beosztásba került. Azt hiszem, hogy ez egy pálya. És azt mondom, hogy és mégis azt mondta, hogy tovább szeretne lépni. 30 évesen lettem az üzemfenntartási főosztályon osztályvezető, amely egy nagy kihívás volt. Egy kis osztály volt, de egy fontos osztály, hiszen a gyár energiaellátásáért feleltünk, és egy ilyen termelési ütemben, amikor minden perc drága volt, tehát éjszakai műszak ment, és akkor még volt ilyen, hogy gázkorlátozás, hogy leállt a termelés a nagyobb hidegteleken. Ugye ez egy óriási felelősség volt, és utána megbíztak az üzemfenntartási főosztály helyettes vezetésével. Ez egy TMK-s főosztály volt gyakorlatilag 350 emberrel, 31-32 évesen. Tehát én azt hiszem, hogy tényleg egy olyan műszaki, a pályámnak egy olyan műszaki csúcsa volt, amire büszke voltam, hogy el tudtam jutni. Ugye nem felejthetjük, hogy akkor azért több mint 2000 ember dolgozott az Ikaruszban, tehát az azt hiszem, hogy egy nagyobb falu családostól, ha úgy tetszik, ért volt felelős az Ikarusz, és az volt az egy legendás időszak így is, úgy is. Melyik volt az a pillanat, amikor megkeresték, és úgy döntött, hogy a közéletben is fontosabb szerepet vállal? Ugye 1987-ről beszélünk, amikor tanácselnök helyettes lett. Igen, a rendszerváltás hajnala. Igen, érdekes volt, mert én nem akartam elmenni az Ikaruszból. Több álmatlan éjszakám volt, pont azért is, mert szerettem a szakmát.
ugye közben végeztem a gazdasági mérnökét, a mérnök tanárit, és szerettem azt, amit csinálok. És megérkezett a megkeresés, több héten keresztül gondolkodtam, hogy belevágjak-e vagy ne. Hiszen ez a döntés hozta meg utána az életem további menetét, hogy azt mondtam, hogy ez egy olyan kihívás, ugye a Balsai Pista volt akkor a tanácselnök, hogy olyan kihívás ott dolgozni a városba egy más szinten, egy más színvonalon, és a tanács időkben még megvolt az egyértelmű területi felelősség, és nekem pont a tervezést, a műszaki területnek, a pénzügyi területnek a felügyeletét és koordinációját kellett ellátnom. Tehát úgy éreztem, hogy ez a szakmámnak a továbbvitele, és egy olyan csúcs, azért egy ekkora városért dolgozni bármilyen szinten, legyen valaki a városházán előadó, osztályvezető, polgármester, egy óriási megtiszteltetés. Tehát első számú vezetőként nyilván, hiszen azért a Fehérvár mindig arról volt híres, hogy folyamatosan lépést tartott a gazdasági fejlődéssel, és ebben óriási szerepe volt az önkormányzatnak. Nevezzük azt tanácsnak, vagy később önkormányzatnak. Hogy lehetett egyébként megtanulni önkormányzatiul? Érdekes volt, hiszen a tanács időkben más volt a rendszer. Ugye az igazi önkormányzatisággal én 94-ben találkoztam, amikor 4,5 éve Fejér megye rendőrfőkapitánysági szolgálat után bekerültem az önkormányzati rendszerbe. Nyilván azért sokat segített alpolgármesterként az a 3 év, amit tanácselnök helyettesként töltöttem a városban, de meg kellett tanulni, hogy mi az az önkormányzat. Ugye az mindenkinek, ugye? Mindenkinek. Tehát az önkormányzat egy egész más felelősség volt. Tehát nem döntöttek helyettünk, hál' Istennek, nem Pestről mondták meg, hogy mit kell csinálni, nem a megyei tanács osztotta a pénzt, és nem a megyei tanács határozta meg, hogy most ezt csinálhatjátok, ezt nem csinálhatjátok, hanem egy óriási felelősséggel a Székesfehérvár önkormányzata, a képviselők és a polgármester döntöttek abban, hogy mi kell a városnak, milyen szükségletek vannak, milyen igények. Ráadásul ez egy rendkívül érdekes időszak volt, hiszen Székesfehérvár elkezdett dinamikusan fejlődni. Tehát azokat a munkatársakat kellett jól megválasztani, akik ebben tevékenyen részt tudtak vállalni. Tehát tengeni-lengeni, én tapasztaltam már, az nem ment. Csak el volt 8 óra letelt, és akkor 8 óra pihenés jön, és utána meg a 8 óra szórakozás, ezt felejtsük el. Nagyon sokat köszönhet önnek a város, hogy a 10 legdinamikusabban fejlődő régió közé került. Melyek voltak azok a legfontosabb adalékok, amit sikerült megvalósítaniuk ebben az időszakban? Én azt hiszem, hogy vissza kell, tehát akkor vagyunk őszinték, ha visszatekintünk akár a tanácsidők utolsó éveire, és 94-ig, 98-ig a polgármesterekre, hiszen velük együtt dolgoztam, tehát mindenkinek óriási érdeme volt abban, hogy a város elindult. Ugye nagyon sok város akkor úgymond csődbe jutott, hát egy önkormányzat sosem jut csődbe, de óriási nehézségei voltak. És itt Fehérváron is a Videoton megszűnése, az Ikarusz, egyéb, tehát óriási feszültségek voltak, vagy is megszűnése, hanem a jelentős létszámleépítés ezeknél a cégeknél. Ugye nagy feszültség, és a városvezetés élen járt abban, hogy kitalálta azt, hogy hogy lehet ezt menedzselni, hogy lehet ipari parkokat elindítani. Ugye most már az ipari park ez ilyen közhelynek számít, hogy itt is ipari park ott. És azért az országban annak idején Fehérvár volt az első, aki azt mondta, hogy igenis meg kell teremteni a feltételeket új vállalkozásoknak. Gondolok itt az inkubátorházra, mint kisvállalkozások támogatására. És így kezdtek nőni szinte a semmiből az ipari parkok a város hathatós támogatásával, adómentességgel, helyi adómentességgel jó pár évig, aztán 50%-os adókedvezménnyel, képzési támogatásokkal. És ugye így nőtek ki az ipari parkok, a Sóstói Ipari Park, ugye ha nézzük a bevásárló központoktól elindulva végig a nagy cégek, a Videoton Ipari Park, az Alba Ipari Zóna, ami a város egyik menedzselt fejlesztése volt. Én azt hiszem, hogy az elmúlt, ami 12 évig polgármester voltam, és ha figyelembe vesszük a 4 év alpolgármesterséget is, a város arculata jelentősen megváltozott. Az ember úgy időnként gondolatban, meg a valóságban is, ugye sokat járok itt Fehérváron, hát itt élek, Václav-Nómaros-hegyen a Szörényi utcában, hogy az ember nézi, hogy úgy végig gondolja, elindulunk a Sóstói Ipari Parkról, ott mennyi cég jött ide.
nézzük az úgymond kievi panellakásokat, hogy ott több mint 200, ugye halálra voltak ítélve ezek a panellakások, több mint 200 családnak tudtunk lakást biztosítani. Megyünk Marosra, egy alsóváros, csatornázás megoldottunk, de ha ilyen látványosabb dolgokat mondok, bejövünk, amikor polgármester lettem, a Vágóhíd még megvolt a Jancsárban. Egészben így van? Igen. Ugye ott most a kedves fehérváriak tudják, hogy csodálatos beruházások valósultak meg. Vagy ha megyünk egy kicsit beljebb, a Petőfi Park. Igen. Ugyan egy kedves helye lett, és azóta is fejlődik, bővül, vagy szembe az autóbuszpályaudvar. Vagy ha gondolatba végigmegyünk, biztos emlékeznek, elnézést, hogy így idézem, a Lengyel Piac. Igen, a Kolor, hát a piac tér. Igen, a Kolor, a piac tér. Ugye most ott nagy áruházak vannak, lakóparkok épültek ki, vagy a Gödör. Ugye, amit sajnáltam én is, mert gyerekkoromban sok meccset szurkoltunk, így ott végig kézilabda foci. Igen, hát azért mondom, hogy az embernek fájt a szíve, de amikor volt olyan lehetőség, hogy egy szállodalánc idehoz egy szállodát, és ebbe a városba kellett szálloda, akkor támogattuk, segítettük a megyével együtt az engedélyek kiadását, ugye, és ha nézzük Szárazrét, szinte újjá alakult egy önálló város szinte. Öreghegye hosszú probléma volt a csatornázás. Ugye, hál' Istennek elkezdtük, és az új önkormányzat most 2010 után be is fejezte. Vagy ha benézünk a belvárosba, nagyon szépen elkészült a már 2010 után a főutca, de megcsináltuk a Himmerház első két ütemét, a Vörösmarty színházat fel tudtuk újítani, mert a városnak egy büszkesége volt. Tehát egy rendkívül fontos volt a városi rehabilitáció. Vagy az Árpád fürdő, ugye, ami ott állt évtizedeken keresztül lerobbanva. Tehát én azt hiszem, hogy ez mintha végigmegyünk, és ez nyilván az itt élő embereknek a munkája. Tehát egy ember, bárki a polgármester, nyilván sok mindent tud tenni, katalizál, pörgeti a dolgokat, de kell egy testület, aki eltökélt, aki hasonlóan gondolkodik a város fejlesztés ügyeibe, a városi emberek ügyeiben, és kellenek a fehérváriak, akik mellé állnak ennek a testületnek, és a munkájukkal segítik ezt a fejlődést. Az az én tapasztalatom, hogy bizonyos értelemben nagyon sok múlik minden esztendőben a éppen regnáló polgármesteren, és ön azt nem mondom, hogy szerencsés volt, nagyon is inkább azt vettük észre, hogy tudatosan választotta azokat a munkatársokat, akik 1998-tól egészen 2010-ig segítették az ön munkáját. Tehát itt azért nagyon fontos, hogy ugye az új évezred az jószerivel önhöz köthető, de ahhoz kellett a 90-es évek, tehát a rendszerváltoztatás időszaka is. Amikor országos politikai szerepet vállalt, ugye ez Vancsik Zoltán halálához Isten nyugosztalja köthető, 2001-et írunk, akkor tisztában volt-e azzal, hogy az országos politika és a polgármesterség miként fér meg egymással? Voltak-e kétségei? Hát az az igazság, hogy én csak az előnyeit próbáltam nézni. Tehát egy kicsit féltem ettől az egész szerepvállalástól, hiszen akkor listán kerültem be, és utána a fehérváriak kétszer is megválasztottak egyénibe országgyűlési képviselőnek, amit ezúton is szeretnék megköszönni nekik. Én azt az előnyt láttam, amikor bent voltam egy évig vagy másfél évig listán, hogy aki közel van a tűzhöz, úgymond, az könnyebben tud beszélni államtitkárral, miniszterrel, olyan emberekkel, hogy tud lobbizni a városáért. És a lobby, és ez most nem szitok szó. És ez nem, pont azt akartam mondani, köszönöm szépen, hogy én ezt nem rossz értelemben mondom. Tehát nem elvtelenül alkukat kötni, hanem kérni tanácsot, segítséget, támogatást. Tehát én ezt néztem, és én nekem eszembe se volt, hogy én országosi képviselő leszek, és én úgy éreztem, hogy a város profitálni tud ebből. Hiszen amikor a panelprogramot ugye végig tudtuk vinni Fehérváron, több mint 20 ezer panellakás újult fel, akkor én ott ültem a parlamentben, én hallottam leghamarabb, hogy lesz egy ilyen program, milyen felállásban, hogy lehet csinálni. És tehát ezeket az előnyöket láttam én, aztán utána rájöttem arra, hogy sajnos az országos politika az más. És a második ciklus második felében hasonlódtam meg magammal egy kicsit, és azt mondtam, hogy nem lehet csinálni az országos politikát és a városi politikát együtt. Mert sajnos vannak olyan parlamenti döntések, vagy előterjesztések, amit elvárják, hogy szavazzon meg az ember. És jó szívvel ezt egy polgármester nem lehet megcsinálni. Igen, és itt történtek a konfliktusai. Én azt mondtam, hogy én a város ellen nem fogok szavazni. Engem a fehérváriak szavaztak meg, választottak meg, ők szerettek,
hogy mindig megválasztotta a polgármesternek is, háromszor meg képviselőnek is, én olyan döntéseket nem hozok meg a parlamentben az én igen gombommal, vagy a népszerinti szavazásnál az igenemmel, amit tudom, hogy a fehérváriaknak rossz. Rossz a nyugdíjasoknak, rossz a diákoknak, és sorolhatnám. Én mondtam, hogy nem tudok elmenni utána egy fórumra, a nyugdíjasok szemébe nézni, hogy én is megszavaztam ezt és ezt, ami őket károsítja. Tehát akkor döntöttem el, hogy én nekem elég volt, és próbáltam profitálni. Ugye azért, hogy a színház felújítás, meg tudtuk nyerni azt a 4 milliárdot, mind annak is szólt, hogy az ember ott volt, információkat szerzett, és addig járt a döntéshozót nyakára, amíg meghozták a döntés kedvezően a város irányába. Tehát Székesfehérvárinak lenni mindig jó volt. És ugye, amikor a kétségeiről itt szót ejtett, az összeegyeztetetlenségről, arról a gondról, hogy az országos politika és a helyi politika bizony kézenfogva jár bizonyos értelemben, de egy embernek ez túl sok. Az álmatlan éjszakák meghozták a döntést. Átgondolt döntés volt. Így utólag nem bánja azért, hogy a helyi politikától visszavonult teljes egészében? Sőt, általában a politikától? Uh-huh. Igen, hát ugye az állami számvevőszék törvény szerint se az állami számvevőszék elnöke, se az alelnöke nem politizál. Ez így van rendjén. Hála a Jóistennek. Ugye én azt hiszem, hogy bölcs döntés volt. Ugye az állami számvevőszék azért egy óriási kihívás volt, hiszen több mint 600 fő dolgozik a számvevőszéken, egy elnöke van és egy alelnöke. Ugye a parlament kétharmaddal választott meg bennünket, és ha végig gondolja az ember az életében azt, amit csinált, úgy érezte, hogy ez egy olyan kihívás, amit ha Jóisten megadott neki, akkor el kell vállalni. És én próbáltam elfogadtatni a fehérváriakkal, hogy én nem hagytam cserbe őket. Van a városnak most is egy jó polgármestere, végzi a dolgát, van egy új önkormányzata. Én pedig úgy éreztem, hogy olyan szakmai szinten tudok dolgozni a közér, a közpénzek védelméért, a nemzeti vagyon védelméért, ami országos szinten, de valahol hatása van nyilván Székesfehérvárra is, meg a mi munkánk talán hatása van átételesen az itt élő emberekre. Tehát nem is hiányzik a pártpolitikai eszközrendszer semmilyen értelemben. Egyáltalán nem. Kiemelten fókuszálnak önök az önkormányzatok gazdálkodására. Ilyen értelemben az alelnök szerintem lubickol a feladatában. Nagyon nehéz feladat, nem vitás, de az önkormányzatok gazdálkodása az, annak minden csínyát, bínyát ismeri. Igen, hát ez egy érdekes dolog, mert ugye tekintettel arra, hogy egy alelnök van az én, így nincs különleges munkamegosztás az elnök és köztem, viszont természetes az, hogy vannak bizonyos területek, amiket én felügyelek jobban. Ilyen például az önkormányzatok is. Ugye az önkormányzatoknál érdekes volt, hogy az embernek azért volt 16 éves önkormányzati múltja, meg 3-4 éves tanácsi múltja, de az, hogy ellenőriztük a pénzügyi gazdálkodását, a pénzügyi helyzetét, hiszen rá kellett jönni arra, hogy az ország egyik eladósodottságának az egyik fontos tényezője az önkormányzati eladósodottság. Ugye akkor végig ellenőriztük a megyei városokat, a megyéket, aztán amikor ez ugye a kormány konszolidálta az önkormányzatokat, akkor utána néztük a pénzügyi helyzetüket, akkor néztük a pénzügyi vagyonhelyzetüket. És ami nagyon lényeges, a belső kontroll. Ugye ez azt jelenti, hogy hogy építik a belső védelmi szabályzat rendszerét egy önkormányzat, a belső ellenőrzéstől elkezdve, az infótörvény, tehát a nyilvánosságra hozataltól elkezdve, és amelyik területen most vagyunk, az a önkormányzati GT-k, tehát az önkormányzati szintet értve, az önkormányzati gazdasági társaságok ellenőrzése. Így különösen fontos az, hogy nézzük meg, hogy a távfőszolgáltatók, a hulladékgazdálkodó cégek, a vízi közművek, azok milyen az árképzésük, mennyire szabályozottak. És ugye nagyon sok ellenőrzésünk rámutatott arra, hogy vannak olyan GT-k, ahol nincs önköltségszámítás. Most nem akarom a kedves fehérváriakat ezzel mutatni, de akkor hogy tudom én elhinni, hogy az az ár, amit én fizetek egy szemétszállításért, vagy a távfőért, hogy az egy reális ár, amikor nincs alátámasz önköltségszámítással. Tehát mi azt mondtuk, hogy ezzel mi szeretnénk segíteni a rezsicsökkentés stabil fenntartását is. Mert hát a felelős gazdálkodás az alapja nyilván az önkormányzatiságnak. És ugye ellenőriztük a nemzetiség önkormányzatokat, az országos nemzetiség önkormányzatokat, egyéb nemzetiség önkormányzatokat. Most elkezdtük ellenőrizni egy érdekes történet, a úgynevezett broker
ügyben érintett önkormányzatokat, ugye, hogy aki, de nem ez a címe nyilván, hanem a belső kontrollok és a önkormányzatok befektetéseit ellenőrizzük, vagy ugye van adósságrendezési eljárás az önkormányzatoknál, hogy azt hogy hajtották végre, törvényesen, nem törvényesen. Az adósságrendezési eljárás, amikor a kormány benyúlt a zsebébe a közpénzből, rendezte az önkormányzatot, hogy tartották-e a gazdasági pénzügyi egyensúly. Tehát érdekes az önkormányzati világ, még számomra is, ilyen múlttal is hozott meglepetéseket, tehát de egy nagyon szép terület. De az alap a felelős gazdálkodás. Így van. És ilyen szempontból, ha úgy tetszik, eddig sem lehetett eladni nyilvánvaló, de azért azt hadd kérdezzem meg, ÁSZ alelnökként másként gondolkodik némiképpen, mint felelős önkormányzati vezetőként, illetve van olyan felelős önkormányzati vezető, aki másként gondolkodna? Nem hiszem, hiszen azért itt a város mindig arra figyeltünk, hogy törvényesen gazdálkodjunk, tartsuk be a szabályokat, monitoringozzuk a gazdálkodást, feleslegesen ne folyanak el pénzek. És az állami számvevőszéknek is pont az a feladata, hogy a hatékony, gazdaságos, eredményes gazdálkodás feltételrendszerét ellenőrizze, hiszen azért az állami számvevőszék egy olyan szervezet, ami az országgyűlésnek van alárendelve. Tehát a törvény úgy is mondja, hogy az állami számvevőszék az országgyűlés legfőbb pénzügyi gazdasági szervezete, és tovább megy a törvény felhatalmazás, hogy általános hatáskörrel ellenőrizzük a közpénz felhasználást és a nemzeti vagyon felhasználását. Tehát én azt hiszem, hogy, és azért többségében mi úgy látjuk az önkormányzati ellenőrzéseknél is, hogy nem az első számú vezetőkkel van gond, hiszen mi a polgármestereknek nagyon kevés javaslatot teszünk. Általában a belső szabályozásban a jegyzőnek teszünk javaslatot, vagy a gazdasági társaságoknál a vezérigazgatónak teszünk javaslatot. Tehát én úgy látom, hogy a polgármesterek döntő többsége hasonlóan felelősség teljesen gondolkodik. Ha kitekintünk Európára, akkor mit látunk? Milyen a magyar rendszer? Olyan-e, amit bízvást mondhatunk, hogy hasonlít, illetve pontosan olyan, mint az Európai Unió bármely tagországának a hasonló rendszere? Önkormányzati rendszer? Az önkormányzati Igen. rendszer, illetve az a felelős gazdálkodás, amit az imént itt felvázolt. Hát érdekes dolog, mert ugye az önkormányzatiság minden országban szinte más. Más jelent, más lehetőségekkel. Ugye nagyon kevés ország van, ahol ennyi önkormányzat van. Ugye Magyarországon mintegy 3200 önkormányzat működik, önálló hatáskörrel, önálló döntési kompetenciával, hivatalokkal. Ugye vannak olyan országok, ahol ez azért más, sokkal szűkítettebb az önkormányzatok hatásköre, döntési lehetősége, felelőssége. Tehát én azt hiszem, hogy a magyar önkormányzati rendszer az egy jó működő rendszer. És ténylegesen ott születnek a döntések, ahol élnek az emberek. Hát ez a lényeg, hogy nem máshol döntsenek. Megnyugtató ezt öntől hallani. 2018-ban felbontunk egy kapszulát. Ön nem a polgármesterekkel, eddigi polgármesterekkel együtt, ugye 2013-ban Székesfehérvár díszpolgára lett. A nagyon sok munkájánakon túl azért is, hiszen azt már hajlamosak vagyunk elfelejteni, hogy 1988-ban a Szent István emlékévben a Városháza udvarán lebocsátottak a földbe egy kapszulát, amit 30 esztendő múltán, tehát 2 év múlva fogunk kibontani. Amikor én tudom, mi van benne, hiszen az Üzenet a jövőnek című filmemben szerepel a története, ugyanakkor, ha ezt kibontjuk most 2 esztendő múltán, azok a elvek, amit ott talán álmok, amiket megfogalmaztak, vajon teljesültek-e? Érdekes, mert ugye hál' Istennek részese voltam a kapszula tartalmának, az összeállításának is, meg a lehelyezésének is. Nehéz azt mondani, de én azt hiszem, hogy igen. Tehát akkor szinte lehetetlennek tűnt, hiszen 88-ban még nem volt rendszerváltás, az előszele már megvolt. De azért keményen tartotta magát a tanácsi rendszer, és ugye én azt hiszem, hogy az egy óriási áttörés volt, hogy a Szent Jobbot lehoztuk Fehérvárra. Tehát azért 88-ban a nyilvános körmenettel itt volt a Szent Jobb. Több tízezer ember ünnepelt. Emlékszem, hogy a pódiumot, amit felállítottunk, ha szabad ilyet elárulnom, még az Ikarusszalból toltuk le, hogy olcsóbban csinálják meg ilyen harmatákból a pódiumot,
hogy az mindenki felment. A Balsai Pista súgta nekem, hogy te tihikém, összedől ez a pódium, már nem tudom, és nem tudom meggátolni, és így időnként beingott. Ez most komoly, tehát félelmetes volt, de az a lelkesedés, az a felszabadult öröm, hogy igen, mi itt ünneplünk együtt, és tehát az szerintem, amikor lehelyeztük a kapszulát, talán már a vágyainknak és a tervünknek a megfogalmazásába, talán már ez a öröm is benne volt, hogy igenis meg lehet csinálni, és Székesfehérvár megcsinálta. És ugye azt mondtuk, hogy igenis Fehérvár a Szent István városa. Tehát ezt a rangot és ezt a tisztességet senki nem tudja elvenni tőlünk. Úgyhogy érdekes lesz egyébként, igen, a bontás. Igen. Egy emberöltönyi távolság választ el bennünket, de én ezúton is köszönöm, hogy ezt megélhettük, hiszen 2018-ban nagyon sokan meg fognak lepődni, hogy mi minden valósult meg abból, ami akkor még csak álomnak tűnt. Köszönhetően önnek, a munkatársainak. És hát akkor most ezt én megköszönöm. Nagyon szépen köszönöm a lehetőséget. És köszönöm azt is, hogy megtisztelt. Én megköszönöm, hogy itt lehettem, és örülök, hogy részese lehettem az elmúlt évek fejlődésének. Köszönjük szépen. Kedves nézőink, a fehérvári beszélgetéseket látták, vendégem Varvasovszky Tihamér volt, maradjanak továbbra is velünk, minden jót kívánok, viszontlátásra!